One day when you least expect it, when your heart is unprotected. Lemegyünk a klubba, vedelni a piát, nézni, csekkolni a sok magányos sunát. Hú, neked is milyen jó a tested, baby. Én a magyar lányok nélkül nem tudnék élni. Nem tudnék egy percet sem eltölteni anélkül. Meghalnék én az életbe zene nélkül. A lányok kis tokba ott lenn a Balatonparton, a Milánnal együtt rögünk a sok barba. Akik nem bírnak egy csöppet sem lazulni, én az ilyenektől tudnék bekarcolni. De mi inkább jól érezzük magunkat, az emberek meghallják majd a szavunkat. Ahol nagy a zaj, ott megtalálsz minket. Legyen mindig tiszta a te szíved, mert akkor tudod igazán magaddal engedni. Valami jó kis gágyit fogok magamnak szerezni. Ne fásulj be, inkább mozdulj ki. Itt van a Bacardi, hát ezt itt ki. Aztán jöhetnek a csajok, akkor nem lesznek bajok. Eljött a nyár, itt mi vagyunk a rajok.